Az SOS Infokárd rendszere egy termékből, illetve egy mögöttes szolgáltatásból áll. Egy egészségügyi térkép, mindenkinek személyre szabva, melyben akár születésétől kezdve vezetheti az összes egészségügyi történését, valamint a vészhelyzeti kártya, amely, ha bármi történik velem, könnyen, gyorsan segítséget adhat az egészségügyi szakdolgozóknak abban, hogy az ellátásomat tökéletesen megkezdhessék. Az elektronikus tárhelyen minden egyes adatomat fel tudom tölteni, akár a biztosítási dokumentumaimat, IKOR rendszerben megtalálhatom az összes olyan szakrendelést, hova feltöltetem azt, ami velem valaha történt. Ez könnyűvé teszi akár, hogy külföldön utazom, akár sportolok, akár aktív életet élek, a gyermekem kirándul, a szüleim távol élnek tőlem. Mindenkinek egy megfelelő biztonságot nyújt ahhoz, hogy minden leletét magánál hordhassa. El lehet felejteni a fiókban tárolt leleteket, minden egy kártya segítségével nálam van, földrajzi helytől függetlenül, akárhol tartózkodom a földön.